Messze van a nyíregyházi kaszárnya. A híres katonadal első sorával ütötte fel előadását a honvédelmi miniszter csütörtökön a megyeházán. A nyíregyházi helyőrség 150. évfordulójának tiszteletére rendezett konferencián Benkő Tibor a Zrínyi honvédelmi és haderőfejlesztési programját mutatta be. A tárcavezető kiemelte, a katonaállomány bővítésével és a technikai feltételek fejlesztésével Magyarország 2026-ra Közép-Európa legerősebb hadseregével rendelkezhet. Lehet látni, hogy a világon milyen gyorsan változnak a biztonsági körülmények, a biztonsági helyzet, újabb kihívások, kockázatok, fenyegetések jelennek meg, amelyre fel kell készülni az országnak, az országon belül pedig a magyar honvédségnek. Ezek a kihívások megkövetelik, hogy 21. századbeli technikai eszközök legyenek, megkövetelik az, hogy ehhez jól kiképzett, felkészített, a hazája iránt elkötelezett lojális katonák álljanak rendelkezésre, akiknek a kiképzése lehetővé teszi, hogy a legkorszerűbb módon, a leghatékonyabban tudják alkalmazni, tehát kiválóan felkészített katonák legyenek. Ahogyan az ábrán látszik, a magyar katona állomány létszáma 1989-ben még 124 ezer körül alakult, ez 2007-re 24 ezer alá csökkent. Ez többek között a sorkatonaság és a hadkötelezettség eltörlése, valamint a NATO-hoz való csatlakozás miatt alakult így. Az elmúlt 10 évben újra nagyobb hangsúlyt kapott a toborzás, és egyre több tartalékos katona erősíti a honvédséget. Szükség van arra a védelemre, arra a biztonságra, amely a kihívásokkal szemben lehetőséget ad, hogy egy biztos alapra támaszkodjunk, nem ismerjük a jövőt, a jövő kihívásait, ezért szükséges a haderő fejlesztése, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a Magyarország költségvetése lehetővé teszi, hogy végre 40 éves szűkülés, folyamatos bezárások után, költségvetési megszorítások után egy erősítőképes honvédségünk legyen. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye és Nyíregyháza 19. században híres volt huszárairól, a két világháború idején pedig az ország egyik legjelentősebb laktanyabázisa volt, mondta el Vinnai Győző a konferencián. Az országgyűlési képviselő szerint a nemrégiben megszavazott költségvetésnek köszönhetően a keleti régió honvédelmi feltételrendszere hatalmas fejlődés előtt áll a következő években. Nagyon jelentős katonai hagyományok voltak, és a civil társadalom is elfogadta, és büszke volt, hogy itt katonák állomásoznak, és most ebben a új haderőfejlesztési programban, melyről miniszter úr Benkő Tibor beszélt ezen a konferencián, hogy meg akarjuk erősíteni a védelmi képességünket, a technikai felszereltségünket, nagy-nagy örömünkre szolgál, hogy itt Nyíregyházán már van egy területvédelmi ezred, a második vitéz Vattai Antal területvédelmi ezred, és komoly tárgyalások folynak arról, hogy honvéd kollégium jöjjön létre egy kadét programon belül. Én úgy láttam miniszter úr előadásában, hogy egy végiggondolt program, a magyar kormány pedig hozzáteszi azt a költségvetési forrást, magam is megszavaztam a 2022-es költségvetést, amelyben már több mint 1000 milliárd forint áll a magyar honvédség fejlesztésére. Ennek egyik szerves része lehet Nyíregyháza is. A megye székhelyen ősszel indul a honvédelmi kollégium, továbbá a tartalékosok kiképzésének fejlesztésére is nagy hangsúlyt fektetnek a Zrínyi 2026 program keretében.